Anyagnak lesz gond. De te is bevállalhattad volna, Ádi, azt a jobb oldalt. A jobb oldalt te is bevállalhattad volna. Kaland kedvéért? Kicsérlőn. Atti, lassan, ne rúgasd, lassan! Lassan! Hagyjad, Atti, mert csak beásod! Hagyjad, Atti, hagyjad! És akadsz a fára! Mi? Hát mert nincs nektek ügyek. Leszuszott a pályáról. Húzzuk lefelé az eleje, mi? Hát nem fogta meg, mert elcsúszottak. Ütök nélküli profil az egzének. Saram. Hát nehogy már ott menj a Gorsi. Most már megy már ott egy kicsit balra még. Hallod? Kicsit még ott megy már balra, akkor oda be. Nem oda jobbra úgy. Olyan a jobbra, bocsánat. És egy Y-nál így visszatolod. Mondjad, hogy ne rácsolj, csak húzom. Hát és húzd be az elejét, és tolasd ki, így Y-ban. Vagy pedig húzzam be a vízbe. Apa, de azt üzente Attila, ne ráncsad, csak húzzam. Próbáld megrántani. Jó! Aztán húzhatod. Csak húzzam, ne ráncsad. Húzd, azt mondja a Lapi, de Ezzel a kötével semmiképp ne ráncsad.